az történt velünk, Szilárddal és velem, Bernát Szilárd a film rendezője, ahogy én szeretek működni, mint producer. Tehát először együtt csináltunk két kisfilmet, már az elsőnél látszott, hogy hihetetlen tehetséges, az volt a payday, a fizetős nap, az a rögtön megnyerte a filmkritikusoknak a díját abban az évben. Utána még ráfutattunk még egy kis filmre, mert azért szeretem, a kettő van a játékfilm előtt. Ott viszont megtaláltuk a Benetet. És onnan már teljesen egyértelmű volt, hogy oké, mi a játékfilm. Na most a játékfilmnek körülbelül az a topikja, mint a fizetős napé volt, mert az is Borsodban játszott, a fizetős nap, amikor a cigányok a kamatos kamatot, az uzsorát kell fizetni, minden hónapban eljön az a nap. És hát egy hihetetlen, autentikus film született akkor is, mint ahogy szerintem ennek is talán a legnagyobb erénye, a hitelesség. Végre van egy fiatal rendező, aki arról akart filmet csinálni, és meg is valósította, majd látjátok, nem is középiskolás fokon, hogy megmutassa, ami ma itt van Magyarországon. Például Borsodban, de lehetünk volna Szabolcsban is, meg Hevesben is, meg folytathatnám a sort. Elképesztő állapotok vannak Magyarországon, elképesztőek, amit visszatükröz ez a film. Tehát én nagyon irigyeltem a román új hullámot, vagy az angol filmnek azt az ágát, ami szintén valóság nagybácsiról szól, és már nagyon szerettem volna, hogy én is részese lehessek egy ilyen filmnek. Na gyere, tedd fel a kezed, na. Tedd már fel, ne. Nem lehet, hogy megüssön egy másik ember. Az egyik kezed mindig ott van az arcodon. Operatőrként hatalmas segítség, hogyha a színész érzi a kamerát. Egymásra nézünk Benettel, és mondom neki, hogy hát ez egy 50-es optika, és tűpontosan tudja, hogy mennyire hajolhat be, mekkorát léphet, hova fordulhat. Ugye ez a rutin. Nem csak az, hogy forgattunk már együtt, hanem hogy ő nagyon sok mindent forgatott. És ez egy fontos segítség volt ebbe a filmbe is. Hosszú heteket, hónapokat töltöttünk azzal, hogy ráleljünk erre az útra, amin a legjobban megszólalhat a film. És végül ez a fajta nagyon egyszerű, tiszta, kézikamerás jelleg, ami már-már dokumentumfilmes, ez rájöttünk, hogy ez lehet a kulcsa, hogy életre kelhessen az a történet, meg ami körülveszi a szereplőnket. Hogy arra kellett vigyáznunk, hogy ne nyomja agyon a Borsodnak a valóságát ez a filmes monstrum, ami még hogyha kicsi film is, azért rengeteg technikai hozadéka van, ami által, ha csak felkapcsolunk egy lámpát, már megfagyhat a levegő, vagy semmisé válik az, ami ott létezett, és soha nem születik meg újra a kamera előtt. Szóval nagyon nagy türelem kellett, és figyelem, és érzékenység mindenki részéről. Ennek egyik sajátossága volt, hogy hosszú snittekkel kellett dolgoznunk, és meg kellett adnunk az időt az amatőr szereplőknek, és hogy együtt tudjanak működni a főszereplőnkkel, meg akár a profi színész kollégákkal. És most következzen Larry, a Borsodi rapper srác!